Mágiák a horizonton. D. Bence Erzsébet verses kötetének bemutatóját tartották Zalacsében 2024. szeptember 27-én. D. Bence Erzsébet, mint pedagógus dolgozott Salonváron több évtizeddel ezelőtt, hiszen rajz, biológia és énekszakos tanári végzettsége van. Mozgalmas munkáséveket tudhat magáénak, amikben a tanítás mellett dolgozott karvezetőként, korrepetitorként, kirakatrendezőként, dekoratőrként, és közben festeni és írni kezdett. A művészetek iránti rajongása gyerekkorától meghatározó része életének, és nem csak a költészetben, de zenében és festészetben is maradandót alkotott. Az általa alapított Zalaegerszegi Városi Fiúkórus kétszeres nívódíjat és aranyminősítést érdemelt ki. Munkásságát 1990-ben művelődési miniszteri dicsérettel, melyre főnöke, az akkori salonvári iskolaigazgató Bánfalvé Péter terjesztette fel, 2018-ban Zalaegerszeg díjjal ismerték el. 2005 óta néhány évig a Zalaegerszegi Vitrin Kortárs Képzőművészeti Egyesület tagjaként több csoportos és önálló kiállításon szerepelt alkotásaival. A beszélgetés alatt a falon kivetítve is látható volt néhány alkotása, melyek az új verses kötetének illusztrációi. Mottóját Jókai Annától vette, amely így szól: az alkotás arra való, hogy a lélekbe hatoljon és megérintse szeretettel. Verseket gyermekkora óta ír, és 2007 óta már folyamatosan publikált. Eddig 4 verses kötete jelent meg, illetve több folyóirat és irodalmi antológia közölte írásait. Önéletrajzában a következőket írja: a vers terápia retusálja a gondokat. Egyfajta maratoni utazás a psziché mélyebb régióiban. Ennek a maratoni utazásnak lett a Mágiák a horizonton című verses kötete az eredménye, melyről Siposné Baumgartner Gyöngyi beszélgettett Erzsébettel a Zalacsébi Kultúrházban. A beszélgetés alatt zenés formában is megszólalt néhány dal a kötetből, melyeket Takács Eszter és Molnár Zoltán adtak elő. Eszter mottója: létünk az alkotás. Ő azon kevés női előadók közé tartozik, aki nem csak szólistaként, hanem dalszerzőként is képes maradandót alkotni. Közel 25 éve ír dalokat, számtalan lemez és kooperáció született ez idő alatt. 2023-ban jelent meg az új lemeze Molnár Zoltánnal közösen, Jönnek csodák címmel. A beszélgetés alatt Erzsébet felolvasta néhány költeményét, vagy annak egy-egy részletét, illetve Szőczei Renáta, helyi könyvtáros, az Est háziasszonya is bemutatta pár versét. A nagyon jó hangulatú bemutató befejezéseként a költőnő névre szólóan dedikálta verses kötetét. Küldök neked szélesen ringó búzamezők aranyába, megrakott szekeret, sugárzó napsütést, margarétás mosolyt, pipacsok lángoló szerelmét. Aranysárgában fürdik a nyárzöldje, füzek lankadnak víztükörre, fürdős hálóira ürított kivillan a fény, szellő érítésétől zeng a kórus, muzsikál az élet. Küldök neked sóhajokkal bélet, hulló csillagos nyár éjszakákat, áldott csöndet, szelíd zöldet, se csipetnyi békét, ami örökre enyém.
Maradandót alkottál, mint képzőművész a zene területén, és hát mint lírai költő is ki tudtál bontakozni. És ennek apropóján vagyunk itt, hogy a legújabb verses kötetedet megismerjük. Ott látjátok, mindenki megnézheti a színeit, amik hát egy mediterrán hangulatot kölcsönöznek, ugye ezekkel a pirosas, sárgás színekkel, és a versben, ahogy te mondod, a mediterrán lelked, aztán a tűz, a nap, a mágiák, ezek úgy mind összecsengnek. És tudjuk, hogy a képzőművész lelkednek biztos nagyon fontos, hogy ezek így összhangban legyenek a megjelenés és a tartalom. Hogy miért ez lett a cím, hogy Mágiák a horizonton, gondolom mindenki látja azért, hogy még talán a kivetítőn is látszanak a színek, a nap sárga, ott van az örök tűz, ugye az örök ég, és egy nagyon jó fényforrás. Viszont az alkonyvörös, az alkonyomat is jelzi tulajdonképpen, az életem alkonyát is. Viszont miért a mágiák, mégis ez a cím, és ez olyan furcsa, hogy ezért nyilván nem az alkonyról írok. Hát elsősorban, mint női költő, a szerelem az fontos téma nálam, és mindig is volt minden kötetemben, és a másik, tehát a szerelem tüze, a szerelem mágiái, és a háború tüze. Sajnos napjainkban ezt nem lehet elkerülni, mert a körülöttük zajló események erre hívják fel a figyelmet, és én ezt nem tudom kizárni. A szépség mellett, ami Isten úgy lenyomata, tudjuk, nem mehetünk el a rosszak mellett, a gonoszság mellett, a hazugságok mellett. Milyen a viszonyod az időhöz, az idő múlásához? Lázadsz, elfogadod, vagy éppen az írás, a feldolgozás eszköze? Én szokatlan tőlem, de most rövid leszek. Nem lázadok, elfogadom, hogy a nyugdíjas években valóban több időm van erre, tehát én még az éjszaka és az estéket felhasználom erre, mert az a legjobb terep a csöndesség, a nyugalom, és az a legjobb terep az írásra. Kinőttelek rég, édes fiatalságom, néha mégis vágyom a régi lángot, és lecserélném az elnyújt kabátot. Kinőttelek rég, édes fiatalságom, néha mégis vágyom a régi lángot, és lecserélném az elnyújt kabátot, és lecserélném az elnyújt kabátot. Mi motivál az írásra? Kell az ihlet, vagy tudatosan kezdesz verset írni, leülsz, hogy most írok egy verset egy témáról, és mikor? Ha éppen jön az ihlet, jegyzetelsz közben, vagy mindig ugyanabban a napszakban, esetleg zenére is írsz verset. Hogyan alkotsz? Hát van néhány trükköm, de igazából nem azzal kezdeném, hanem meg a zenéről. Nyilván az nagyon fontos az életemben, hanem a csendbirodalma a legjobb terep, az esték általában, amikor már sem unoka, senki nincs, és körülöttem, és nincs házi munka sem, és akkor azt mondom, na most akkor van egy ihletem, és akkor próbálom azt akkor rendbe szedni, és megírni, versbe szedni. Ez az egyik. Hát először is a legfontosabb az, hogy mivel grafonál alkat vagyok, és mindig is az voltam, hogy folyton jegyzetelek. Tehát nálam mindig van táskámban toll, notesz, előkapom, megyek. Az utcán még mindig, ha megérint egy madárdal, vagy bármi, egy zene, egy
én az azonnal leírom, vagy hogyha nincs nálam tornotesz, akkor hazáig mantrázom, mondogatom magamban. Ugye az ismerősen megáltanak, hogy miért nem köszönök nekik, utólag mondják, múltkor találkoztunk, észre sem vettél. Nem szívem, ne haragudj, biztos megint költöttem, vagy valamit éppen. Azt az egy mondatot, vagy két sort magamban mondtam, hogy mikor hazaérek, el ne felejtsem. Nos, szóval én leírom. És mit csinálok? Mik az én alapanyagaim? Ezek a szépség, ami körülvesz, mert a szépség Isten új lenyomata, legyen az egy képzőművészeti alkotás, Van Gogh, Beethoven, tehát tudnám sorolni Liszt Ferenc, tehát egy zeneművekre, festményekre írtam, Varjak a búzamezőn, a Csillagos éj, tehát még több versem van, ezt egy következő kötetben szeretném majd bemutatni, amelyek ezek az alkotások ihlettek, és nagyon szeretem, pontosan ezért zenére is írtam, nem egy verset, ebben most éppen nincsen. És úgy gondoltam, hogy viszont a szépségnél maradva még annyit megjegyzek, hogy nem kerülöm el, és észre kell vennem a körülöttem lévő gonoszságot, a zajló háborúkat, a igazságtalanságot. Még bármi van, ami olyan, ami körülöttem van, és ez az eltorzult, trendi világ, ez az jelen, amiben élünk, hát ezt mindenkit gondolom hasonlóan gondolja, mint ahogy én. És maradjunk meg azért a szépségnél, úgy gondolom, és majd inkább később menjünk rá a másik témára, mert ez még mindig a zenére és a képzőművészetre példa. Tehát a természeti képeket elhozom a versekbe. Sziklákon roppanó. Az én szerelmem egy óriási dallam. Hallom, ahogy élet zöld a hó alatt. Bizsereg a bimbó. Kikandikál a tavasz. Másképp kell a nap. Rólam álmodik a patak. A kövek zenélni kezdenek. Sziklákon roppanó sóhaj könnyedén szétlepben. Majd a madarak szárnyán tova suhan az égbe fel, ahol minden csupán lehelet finom piánó, és nem harsog a fortissimo. De miért van az, mintha hallanám csendjeit között is, ott bujkál a dallam? És miért van az, hogy azt érzem, amit nem lenne szabad? Szemem tükrében zsápalt a hol, mielőtt az éjszaka árnyal. Arcomról leválna a rózsaszín. Álmot ringatok, ringatok, ringatok. Visszajár a régi nyár az elmaradt csókokért, szellő röpít szerelmet. Vállunk összeír, összeír. Az ösvény mentén lila kácok színeit szórja a tavasz ránk. Millió aranyvirágport, virágport. Rólunk álmodnak a barackfák, nyertünk zugán, csak a pillanat pihen. Jegenyék csúcsán.
Fontos témád a szerelem és a fogyóidő. Hát a 60 pluszos szerzőktől általában az őszikét szoktuk meg, amik nálad is felelhetők, de mellette ott az életigenlés, a szerelemőrzés, a vágy. Hadd idézzek Turbói Lilla fülszövegéből, amit a könyvedhez írt, néhány mondatot. Általában természeti képpel indít, aztán az egyik legmeghatározóbb emberi alapélménynek, a szerelemnek számtalan arcát mutatja meg, és legmélyebb titkaiba avatja az olvasót. Kell ehhez bátorság, hogy ilyen őszintén kitárulkozz az olvasók előtt? Hát kezdeném azzal, hogy ehhez nem kell, az őszinteséghez nem kell bátorság. Turbói Lilla, aki a mentorom volt, említettem már, az első ötletem óta mindegyiket lektorálta, és segített természetesen, és be is mutatta. Megállapította, 3 őbetűs szóban foglalt össze a költészetemet. Talán már mondhatom, ott nem tűnik nagyzásnak azt mondom, hogy költészetem. Ezt ő mondta így, hogy a költészetemet. Őszintesség, az örömre való képesség, és az önirónia, ami azóta is bennem van, az életben is, tehát a magánéletemben is ugyanúgy jelen van. És úgy gondoltam, hogy ez nem kell bátorság. Soha nem azért írok, és amikor írok, esetleg szerelmes verset, és a titkaimat leírom, nem azért nem gondolkodok azon, hogy majd mit fog az olvasó szólni, hát akkor el is vinni az egész gondolatomat, akkor vége lenne az egész ihletnek, hanem hát rábízom, hogy mit gondol erről. Természetesen, ha könyvemet olvassátok, bocsánat, hogy mindenkit tegezek lassan, akkor a vonuló nyarak, a szerelem őrző, ami ki van vetítve, ez a ciklus címe. Tű pontosan rá van írva, amit elmondtam az imént versekben, a vonuló nyarak, mert már mögöttem vannak a Lettikor ibolyák, a szerelem, mint költői kép, a tavasz és az ibolya. Hiába van ott a cím, és elég sok vers van ebben, talán a legtöbb ebben van, és az elsőben, ciklusban, de nem mindenki meri a szerelmet bevallani, még a legjobb barátnőjének se, a barátjának se, titokba tartják az emberek, még akkor is, ha az plátói, de hát világgá kiáltani, meg pláne nem merik, de hát én ezt megteszem a női voltomból kifolyólag. Néha papírra is vetem, nem azt mondom, hogy mindegyiket, mert elmondanám azt, hogy ne feledjük, hogy nem mindig én vagyok a lírai alany. Tehát a szerző nem mindig tehát a költői alany, tehát hogy a fiktív szereplőim is vannak, mert van a gondolat, de amit szül, az már nem azonos velem, tehát amikor már leírom, hát tudjuk, a gondolat bármennyire szárnyalhat, ebben nem kell költőnek lenni, ez mindenkinél így van. A gondolat szárnyal, és én, aki ráadásul nem is vagyok egy földön járó típus, engem oda is elrepít, ahova csak álmában mer az ember. Akarsz-e szemem tüzében égni, arcomról mosolyt zsemni, kicsalni apró titkaim? Akarsz-e csillagáradáskor non-stop üzeneteid után visszhangra lelni? Nem tudom már, de azt tudom, hogy fáj, mert ölelő karod nem találom. Nem tudom már, de azt tudom, hogy fáj, minden pórusomat betölti hiányod. Akarok-e kék szárnyú estéken szavakat koldulni tőled, hogy a régit újra cseréljem már? Vigasztalsz-e, ha majd az éjszaka puha csendjét felveri a kongó üresség, és csak lesni jár be az emlék? Akarsz reményt, s egy szívet, mely nélküled már nem egész? Akarsz
egy szívet, mi nélküled már nem egész. Akár szerelmény, s egy szívet, mi nélküled már nem egész. Akarsz-e valami? Ez az új kötet új témákat is felvet, mint a Covid-járvány, a bezártság, az űrzavaros közélet, a nemzetközi trendek, és ezek versformában is ránk köszönnek a lapokról. Mi az oka ennek? A világ jelenségei ennyire megkerülhetetlenek lettek. Mindig is érdekelt ez a téma, csak most töltöttek verses formát. Köszönöm, hogy ezt felvetetted, mert én ezt egy nagyon fontos témának tartom. Igen, mindig érdekelt, és én naprakész voltam még a férjemért, meg tudtam vele beszélni az élet dolgait, a közélet dolgait, még bizony a politikát is, nem politizáltam, sajnos politizáltunk, soha egy pártba se léptünk be, de ez nem jelenti azt, hogy nem érdekelt minket a közélet. Nagyon is, hát tőle függünk, tehát attól függ, hogy mi van a világban, mi zajlik, és ez a téma megkerülhetetlen. Fülszövegében ír elő Kovács Kornél Róbert, hallgassuk is meg, hogy miről. Ez a világ női világ. Egy nő szenvedélyessége, a múló fiatalság, az átélt veszteségek feletti szomorúság, mégis csak azért is az élet szépségének ünneplése sejlik át költeményein. Igen, köszönöm szépen, mert nagyon örültem, mikor ezt a költő szintén egy budapesti költő írta és ajánlotta, mert valóban nem maradok meg a személyes univerzumban, tehát nem vagyok az az igazi alanyi költő, hanem engem érdekel a külvilág, amit mondtam már. És a bolygónk sorsa, a földünk sorsa, a családom, a nemzetem sorsa, és aggódom, és mindannyian aggódunk. Ha nem is mondjuk ki, de én leírom az aggodalmaimat, megosztom magammal, és megosztom a kedves olvasóimmal, hogy legalább tudják, hogy én hogy írom ezt ki magamból, ezeket az aggodalmakat. A versekben is ott van a testi-lelki fájdalmakon felülemelkedő hitből, szeretetből, és az alkotásból erőt merítő ember. Te vagy, aki a gyászballadák árnyékában is igent mond az életre. Földünk óráján a percmutató lassan jár. Alig lüktet, mint a vizsga alá került idő. Ez a megkergült, trendi világ tótágast áll. Saját magába rokkan bele, botladozva keresi a kiutat. Nem talál. A gyászbaladák árnyékában dobogó képzeletem képeket fest a tündöklés nyíkjaiból kivillanó tavasszöldjét, miként az őszi velőfény aranyban fürdeti kibontásra váró vágyainkat, ami a labilis jelennél többet ígér. Nem tilthatom meg szívemnek a reményt. Meghagyom magamnak a szépre való rácsodálkozás örömét, a mélység, magasság, távol és közel relativitásának kételjét. Tudván csalhat a látszat, mégis hiszem, a mennybolt ragyogó kárpitján örök csodák várnak. Addig is igent mondok az életre. Hálát adok, hogy még láthatom felkelni a napot, érezhetem melegét, amit a nyár itt hagyott, és ha felragyognak a csillagok, felismerni vélem a felém közeledő angyalok lassú körmenetét, és kirajzolódni arcod egy forró délután ölelésében. Köszönöm.